Mi derült ki Varga Judit Hajdú Péternek adott interjújából, és milyen nagy gyűlésre készül április 6-án Magyar Péter? Többek között ezekkel a kérdésekkel fogunk ma foglalkozni. Köszöntöm Önöket, én Jakab Balázs vagyok, és ez pedig itt a Feedback, a Itt Rádió hírelemző műsora, és köszöntöm vendégeimet, Dévényi Istvánt, a Magyar Hang újságíróját, és Ábrám Róbertet, média személyiséget. Sziasztok! Szia, köszönjük is a kedves hallgatókat, nézőket! És akkor kezdjük rögtön ezzel a frisbis interjúval. Az interjú nagy része különböző történetekből áll, hogy Varga Judit mind ment keresztül Magyar Péter mellett, és én most nem szeretnék itt belemenni a családi mocsárba, viszont a politikai vonatkozásaival foglalkozunk. Ti mit láttatok ebben az interjúban, ami most erre a műsorra is fontos lehet? Hát, hogy nem interjú volt. Szerintem ezt így az elején nem árt tisztázni, ez egy monológ volt, amit Hajdú Péter végighallgatott. Egyébként én már azóta kaptam hideget, meleget, inkább hideget a fejemre, mert hogy nekem őszintének tűnt Varga Judit ebben a nem interjúban. Amiket elmondott, az valószínűleg úgy történt. Ugye utána Magyar Péter is megszólalt, ő is mondott ezt-azt a házasságot. Tehát egyre cifrább és egyre csúnyább ez a történet. Ugye ezek az ilyen bántalmazási ügyekben azért az alap itt az európai kultúrában, hogy a bántalmazott fél oldalára áll a közvélemény és a jog is, és szerintem ezzel nincs gond, bár ugye a MeToo mozgalom épp ebből nőtt ki, és épp ebből kinőve lettek olyan vadhajtásai, amelyek viszont hát elég csúnya eredményt hoztak. Azért emlékszünk olyanokra, akiket meghurcoltak ilyen ügyekben, úgyhogy annak semmi oka nem volt, tehát jogtalanul. De itt most nem erre van szó, hanem hogy ugye a bántalmazott fél oldalára a közvélemény, csak hát Magyar Péter is azt mondta, hogy ő is bántalmazott volt ebben a történetben, úgyhogy szerintem annyit lehet úgy magabiztosan kijelenteni, hogy végtelen elkeserítő egyrészt, hogy ez a nyilvánosság előtt zajlik ez a történet, mármint az utórezgései. Persze politikailag értjük, hogy mi történik, de emberileg, lelkileg szerintem végtelen elkeserítő, és én annyit mernék kijelenteni viszonylag nagy magabiztossággal, hogy ez egy pusztítón toxikus kapcsolat volt. Nem eléggé, ez egy igen-igen rossz házasság, ami valószínűleg mind a két felet meggyötörte, de mondom, amit ott a Varga Judit elmondott, az nekem őszintének tűnt. De mivel én nem vagyok, hát hál' Istennek se egyik oldalról, se másik oldalról járatos az ilyen történetekben, úgyhogy én beszéltem olyan ismerőseimmel, akik viszont hasonló ilyen bántalmazó, lelki bántalmazó kapcsolatokból éltek, jöttek ki, menekültek ki, és ők is azt mondták, hogy nekik ez őszinte volt ez a történet. És ha ezt elfogadjuk, na viszont akkor ott nyílnak kérdőjelek. És én nem tudom, majd Tadrobi majd eldönti, hogy ő mennyire megy bele ebbe a magánélet részben. Szerintem ennél többet én nem is mennék mélyebbre, mert nincs értelme. Viszont itt közéleti politikai kérdőjelek nyílnak, hogyha azt mondjuk, hogy ez egy ilyen kapcsolat volt, és ezt így elfogadjuk. Hát mindenekelőtt én azzal kezdeném, hogy személy szerint én érintett vagyok a bulvárban, mert szoktam foglalkozni bulvár témákkal is, sőt, műsort is vezettem többször bulvár témában. Ugyanakkor nem örülök annak, hogy az igazságügyminisztert egy bulvár műsorban kell látnom. Viszont ez nem kérdése, ez megtörtént, tehát innentől kezdve viszont érdemes elemezni azt, hogy tulajdonképpen manapság, és hát ez a szuperválasztási évben nem túl meglepő, de valószínűleg minden a tudatipari harctéren fog eldőlni. Hát láthatjuk, hogy egyébként a minket körülvevő háborúban is egyébként a tudatipar milyen befolyással bír, hát a választásokban is ez fog lenni. Szóval fogunk még ilyen sokat látni mindkét oldalról. Kezdjük azzal, hogy nehéz úgy értelmezni bármilyen közéleti történést vagy hírt, hogy nem értjük meg, hogy nagyjából mind a két oldal ugyanazon eszközökkel operál. Tehát most István említette ugye azt, hogy szerinte ez nem egy interjú volt, hanem inkább egy monológ, és azt kell mondanom, hogy van benne valami, ugyanakkor ne felejtsük el, hogy Osváth Zsolt kapcsán a Telex nagyjából ugyanezt csinálta, tehát amikor volt az Osváth botrány, akkor a Telex úgy készített interjút az Osváttal, hogy kérdés nem volt benne. Ahogy mondjuk Hajdú Péter nem kérdezett rá arra, hogy mi a helyzet a hangfelvételekkel, a Telex nem kérdezett rá Osváthnál, hogy mi a helyzet a screenshotokkal, és így sorolhatnám tovább, tehát hogy nagyjából ez mindkét oldalon így épül fel. És én ilyen téren elfogadom a kritikát, csak azért azt látni kell, hogy a másik oldal sem különb, amikor úgymond interjút készít olyan személyekkel, akik mondjuk épp fontosak neki a választás szempontjából. Ez az egyik része. A másik része említette István szintén a MeToo-t, meg említette azt, hogy a közvélemény általában a bántalmazott nők oldalára áll. Hát itt ugye az történt, hogy hallhattunk egy nagyon keserű történetet valóban egy olyan házasságról, ami valószínűleg belülről megélve pokol lehetett. Még azt sem tartom kizártnak, hogy mindkét félnek így volt. Ugyanakkor meg itt az történt, hogy első körben
szimpátia alapján ennek a valóságtartalmát is kétségbe vonták, majd megszólalt Magyar Péter az ügyben, és a Magyar Péter nem cáfolt semmit az elhangzottakból. És itt ugye kikerekítik nagyon sokan arra a sztorit, hogy a nadráget hozzávágta ővel együtt, és a csat megütötte a hátát, és akkor tegnap hallottam az egyik rádióban, hogy azon nevetgéltek, hogy a csat nem is tud fájni egy nőnek, ami szerintem egy nagyon szánalmas hozzáállás, de én nem a csatot emelném ki, hanem például elhangzott az, hogy a Magyar Péter mondjuk késsel járkál otthon, amikor olyan hangulatban van, akkor elővesz egy nagy kést, és járkál, és nem tudjuk, hogy miért járkál nagy késsel, de önmagában a helyzet elég abszurd, és én azt mondom, hogy ehhez nekünk nem nagyon volna közünk normál esetben. Viszont onnantól kezdve, hogy valaki bejelentkezik politikusnak, és a közéletet formálni kívánja, onnantól kezdve, ha az nem is érdekel minket, hogy milyen gatyát visel, vagy hogy kivel bújik ágyba, azt azért jól lenne tudni, milyen mentális állapotban van. Viszont én nagyon károsnak tartom azt, és kontraproduktívnak, hogy a jobb oldal ennyit foglalkozik Magyar Péterrel. Konkrétan azt is károsnak tartom, hogy támadja. Én nem tenném ezt. Én nem tudom, hogy ezzel mi a cél, én nem adok tanácsokat senkinek, meg nincs befolyásom az eseményekre, de én azt gondolom, hogy a Magyar Péter esetében a legjobb az, jobboldali szemszögből, ha hagyják ezt az embert, hogy beszéljen minél többet, és azoknak beszéljen, akiknél kényelmesen érzi magát. Tehát ha megnézzük, hogy így próbálták, szintén abban a rádióadásban, amit tennap hallgattam, arról beszéltek, hogy a Magyar Péter hogy meg van törve a jobboldali média nyomásától, majdnem sírva beszél az ATV-n, és látszik rajta, hogy nem bírja ezt a nyomást. Közben kiposztolják a Facebookra azok az emberek, akikkel együtt bulizott a hétvégén a diszkóban, hogy milyen jól érezte magát, és megszületnek az ellentmondások. Megszületik ott az ellentmondás, amikor Baranyi Krisztina, és ebben egyetértek egyébként vele, független attól, hogy egyébként a világról teljesen más gondolunk, hogy nem kell ahhoz Varga Judit, és nem kell ahhoz a frisbee, hogy bárki elgondolkodjon arról, hogy a Magyar Péter egy tipikus bántalmazó személyiség, mert elég, ha megnézzük a reakcióit. Tehát mondjuk, ha éppen valamelyik újságíró nem a fülének jól csengő dolgot ír róla, vagy csak esetleg mer kritikát megfogalmazni, sok esetben még azt sem mernek egyébként, akkor azonnal jön a támadás. Azonnal, tehát, hogy így lehetséges az, hogy van HVG-s propagandista, van origós propagandista, tehát mindkét oldalról propagandisták veszik körül, ha a fülének nem csengő dolgok kerülnek ki az ilyen online portálokra. Ez önmagában egy agresszív, meg egy olyan karaktert mutat be, aki mindenkit letorkol és letámad, akit csak. Tehát most kiskoromban hallottam azt a bölcsességet az öregektől, hogy nincs rosszabb attól az embertől, akit a kocsmába felpofoznak, mert az, mikor hazamegy, a 4 fal között egy vadállat lesz, és én nagyjából ezt a karaktert végül felfedezni a Magyar Péterben is. Túlmenőleg azon, hogy még egyszer mondom, engem annyira az ő személye nem igazán érdekel, inkább az a mentális állapota. A Spinoza házban volt most egyébként, ugye azt mindenki tudja, hogy úgy szokott lenni, hogy amikor érkezik egy új messiás, akkor, mint a Jézus bemerítésen, olyan a Spinoza házban előadott beszélgetés. Tehát az a bemerítkezés, akkor történik a kinyilatkoztatás, hogy őt kövessétek, ő az új felkent. És ugye elment erre a kinyilatkoztatásra a Magyar Péter, és érdemes megnézni, hogy miket mondott. Tehát ott nem lehet azt mondani, hogy a propaganda, meg origó, meg mit magyar nemzet, nem lehet ezt mondani, hanem ott ő beszélt a számára kedves környezetben. Azzal indokolta, hogy szerinte miért lesz ő miniszterelnök jelölt fél éven belül, mert neki cigánykártyából ezt jósolták, hogy ő miniszterelnök lesz. És amikor elmosolyodtak rajta a közönség, akkor ő figyelmeztett őket, hogy ezen nem mosolyogjanak, mert a karmelitában is szoktak jósolni. Bocs, az a nagyon rossz biztos teszem, hogy Magyar Péter előhúzta a cigánykártyát. Igen. És akkor utána előhozakodik azzal, hogy ő legutóbb nem szavazott, nem akart a Fideszre szavazni, de a gyerekek bementek a fülkébe, és helyette behúzták a Fideszt. És esküszöm, ezt nem poén szinten mondta el, ezt elcsukló hangon mesélte a Spinoza házba. Most mondhatnám azt, hogy akkor innentől kezdve nem csak a feleségét dobja fel, hanem a gyerekeket is, de hogy itt azért egy picit bonyolultabb történet van, tehát hogy már megkezdődött a múlt olyan formámról letagadás, hogy most már nem csak, hogy hát ő ebből a rendszerből jött, hanem ő nem is szavazott, a gyerekek kényszerítették rá. Aztán előhozakodott a legkeményebb részről, amikor azt mondta, hogy a cigánykártyából az is kiderült, hogy ki lesz a miniszterelnök, hogy ezt most nem kívánja megnevezni, nyilván utalva szerényen önmagára, de előhozakodott azzal, hogy ő olyan, mint Macron, aki kiugrott a szociktól, majd a kétválasztékú politikát kifektetve belovagolt az Elizé palotába. És hát szeretném emlékeztetni, hogy az, aki a szociktól ugrott ki, az nem ő volt, hanem a Dópme. Ő a rendszerből ugrott ki, és nem kiugrott, hanem egy év zsarolási kísérlet, sikertelen zsarolási kísérlet után
elment eladni tulajdonképpen azt, amilyen volt. Csak ugye itt azt kell tudni, hogy a farizeusok annak idején, amikor Júdás sétált hozzájuk, akkor kifizették az árulás árát, a 30 ezüstöt, de nem nyilvánították új főpapnak. Itt viszont ugye ez történt. És hát a Macronos hasonlat, hát hogyha nem tudom, hogy mennyire okos dolog és bős dolog most Macronnak kívánkozni, őt most próbálják egyébként, hogy most készülnek a franciák egy része megbotozni. Tehát nem tudom, hogy ezt tudja, és most nem a hálószobában, hanem most a Champs-Élysées környékén, mert hogy jelen pillanatban a franciák nagyon rossz néven veszik azt, hogy a leköszönés előtt még azért megpróbálja félig meddig belerángatni Európát egy olyan helyzetben, amiről azt gondolom, hogy nagyon veszélyes módon tud kijönni, ha egyáltalán ki tud jönni. A lovaglással kapcsolatban meg hát annyi, hogy én nem láttam, amikor belovagolt az Élysée palotába, viszont hallottam egymás, hogy mit lovagolt meg a rossz nyelvek szerint Macron, és hogyha ebben is követni kívánja őt Magyar Péter, akkor azt gondolom, hogy arra még Lakatos Márk is elismerően tud majd billenteni, és azt mondani, mint az új ukrán katonák, hogy oh my god, bocsánatot kérek csak a Pisti megjegyzésére, ez 3 nappal előtte az Ejnye Robit simán elfogadom és elnézést kérek. Itt 2 napja olyan mértékben megromlott a közbeszéd, hogy gyakorlatilag történt egy özvegygyalázás, egy fogyatékos gyermekgyalázás a Puzsér részéről, amit egyébként a liberális média tökre benyelt, és jó pofaként mutogatott mindenhol. Innentől kezdve azt gondolom, hogy nincs határ. És azt a határt nem én töröltem el. Menjünk vissza Varga Judithoz, és arra kérlek benneteket, hogy arra reagáljatok, hogy több ilyen véleménnyel találkoztam, hogy valószínűleg ezt Varga Judit nem maga akart elmenni nyilatkozni, hanem Rogánék a Karmelitából ráparancsoltak. Szerintetek mi lehetett ebben az a menet, amíg eljutott ehhez az interjúhoz Varga Judit, hogy tényleg egy utasítás ki lett adva, vagy ő szerette volna tisztázni ezt a helyzetet? Csak tényleg 2 mondat erejéig maradnék itt a Jóskártyánál, mert azon így elgondolkodtam mélyen, mert nekem egyszer az életem egyik első interjúját Budapesten egy jósnővel készítettem, és azt jósolta nekem, hogy hosszú ideig fog külföldön élni, és ezt mindig így lelkesen várom, hogy majd de ha ennyit ér a dolog, akkor kelhetem a hajamra, tudod, se hosszú élet, se külföld nem lesz belőle. Az, hogy mennyire épült rá a propaganda erre a történetre, az igazából menetrend szerint működött, és azzal egyetértek a Robival, hogy hát ezt így mindkét oldalban, most Magyar Péternél nem tudom, milyen oldalt lehet emlegetni, mert igazából... Arra is kitérhetünk. Én nem raknám őt semmilyen oldalra, azt szerintem teljesen érthető az a felfokozott várakozás, ami az ő megjelenését, hanem a ténykedését övezi, azok a nagyon extra elvárások, a remény, talán ez a legfontosabb szó ebben, hogy ebben a bekocsonyásodott, eliszaposodott közéletben azok az ellenzéki, vagy nem kormánypárti szavazók, választók, polgárok, akik egyszerűen kiábrándultak a politikából és kiábrándultak a közéletből, mert azt érezték, hogy ez így nem működik, tehát nem tart sehova, hogy van ez a Gyurcsány-Orbán kétszemélyes történet, és köré csavarodik mindig minden, és hogy ez nem mutat semmilyen irányt, és mindig ugyanaz történik, hiszen itt már nem is tudjuk lassan, hogy hányadik 2/3 számoljuk, hogy ők most egyszerűen azt érzik, hogy valami most lehet. És lehet, hogy nem is gondolják végig racionálisan, az biztos, hogy pont emiatt a felfokozott várakozás és a remény miatt villámgyorsan elfelejtették, hogy honnan jön Magyar Péter, hogy pár hónappal ezelőtt még, ha tudtak is róla, akkor esetleg mit gondoltak róla, nem nagyon ismerték, ugye nem sokan ismerték. Szóval én ezt megértem, és még el is fogadom. Miért ne? De mi, vagy én legalábbis újságíróként, de te is megteheted ilyen a közéletet valamelyes kívülről, hogy innen-onnan szemlélő emberként, hogy nekünk nem kell hinni neki, nekünk nem kell hinnünk benne se egyébként, hanem szemlélhetjük az eseményeket úgy, ahogy megtörténnek. És azért mondom, hogy így ez számomra teljesen érthető, hogy most egy nagyon komoly támogatói réteg alakult ki Magyar Péter mögött körül. Szerintem ezzel nincs semmi gond. Maga a történet, hogy most, ugye te úgy fogalmaztál, hogy nem kiugrott a Fideszből, nem is a Fideszből, hanem a NER-ből, vagy a Fidesz környékéről, hanem hogy egy év zsarolás után. De ezt se tudjuk igazából, mert most ez meg a Varga Juditnak az elmondta. Hát, én ezzel csinyán bánik mind a 2 oldalról, pont amiatt, hogy olyan volt ez a kapcsolat, amilyen. Nem szép a történet, és ezek a részei se szépek. A felvett beszélgetés se szép, a nyilvánosságra hozatal bizonyos szempontból nem szép, bár ugye közéleti szempontból meg az is érthető, tehát hogy nem, ilyen szempontból nagyon nem egyszerű ez a történet, de azt lehetett látni, hogy igen, a Fidesz az a klasszikus menetrendet fogja alkalmazni, használni. Amikor megjelent
Magyar Péternek az első célozgatása arra, hogy majd ez lesz az ő lejáratásának a fő csapásvonala, akkor ugye Varga Judit egy videót posztolt a Nanénak a pár évvel ezelőtti ilyen kampány videóját, és annyit írt oda, ami ugye a lelki terrorról szól, a lelki bántalmazásról szól, és annyit írt oda, hogy van kiút. Ott lehetett tudni, akkor ez lesz az irány. És hát ahogy felépült, amit posztolt utána a Hajdú Péteres, aztán amit utána posztolt, ez mind ezt erősítette, és ugye most a kormányzati nyilvánosság aztán ezt tolja. Abban is teljesen egyetértek Robival, hogy nem értem ezt a intenzitást, mert hát Magyar Péter eddig a pillanatig szerintem leginkább az ellenzékből harapott ki részeket. Egyrészt azokat, akik, hát ha nincs jobb, akkor mégiscsak szavazzunk valamelyik ellenzéki pártra, vagy egyáltalán nem mennének el szavazni, tehát hogy az fájhat az ellenzéknek. Meg hát azt látni, hogy van egy ember, aki meg tudja szervezni a tömeget, meg tudja mozgatni a tömeget, meg tudja lelkesíteni a tömeget, egyáltalán tud mozgósítani, miközben látjuk, hogy az ellenzéki demonstrációk, meg az ellenzéki megmozdulások azok milyen kudarcba fulladtak. Tehát, hogy ilyen szempontból nem értem én se a Fidesznek a stratégiáját, a taktikáját, ha csak nem pont ez a cél. Ha csak nincs még valami. Vagy nem pont. Jó, ez már nagyon csavaros, igen, hogyha nem pont ez a cél. Én komolyan mondom, hogy én jobboldaliként is, bocsánat, csak ezt az egy mondatot, ha megengedem. Én már arra is gondoltam, hogy szándékosan akarják, hogy ezek tényleg elhiggyék, hogy ő váltja meg őket, hogy aztán még nagyobb zuhanás legyen belőle. Mert nincs rá, tehát racionális magyarázatot nem látok arra, hogy egy olyan embert, aki önmaga is szuicid hajlammal beszél nap, mint nap, és egyébként láttunk már ilyet, hogy valaki kényszeresen próbál szerepelni. Tehát, hogy ezt az embert ezt nem kell karaktergyilkolni, még véletlenül, és az embert hagyni kell beszélni. De egyébként sikeres politikus nem nagyon lehet olyan, aki nem narcisztikus valamennyire valószínűleg. Legalábbis abban a média és politikai közéleti világban, ami most történik meg velünk, mert azért régen voltak olyan figurák, ilyen Navracsicsok, meg Fodor Gáborok, akik nem ilyenek voltak, nem ilyen figurák voltak. Egy nyugodt, higgadt, szakértő, elmondta, okosakat, bölcs dolgokat mondott, értelmes dolgokat mondott. Azért most már ezzel nagyon kevésbé lehet sikert elérni, hát itt most oda kell tenni magad, és beleállni, meg mutogatni, meg szerepelni, meg elhitetni az emberekkel, hogy igenis te leszel az, aki majd most valamilyen új világot hoz. Tehát, hogy most aki nem narcisztikus, az, most ezzel nem akarok senkit lebeszélni természetesen arról, aki normális, vagy normálisabb, hogy ne kezdjen el politizálni, de hát, na, visszatérve Magyar Péterre, hogy azért nagyon sokat beszéltünk róla mindenféle műsorokban korábban, hogy van ez a folyamatos messiásvárás. Ugye ez úgy nézett ki, hogy nem csak a kormányt, nem csak a NER-t, hanem az ellenzéket is le kell váltani. Mert hogy pont ebből a bekocsonyásodott közéletből jött ez a gondolat. Ami egy teljesen érthető és elfogadható gondolat, csak nem igazán van megoldása ennek az egyenletnek. Mert abban a pillanatban, hogy tegyük fel, valaki jön valahonnan alulról, és majd ő lesz ugye az a messiás, akit meg tudja szólítani úgy az ellenzéki oldalt egyébként, mint a Fidesz oldalt. Azt ne felejtsük el, hogy a NER-t nem lehet leváltani a Fidesz szavazói nélkül. Tehát a NER csak akkor bukik meg, hogyha a Fidesz szavazóinak egy meglehetős része azt mondja, hogy neki ebből elege van, mint amit most látunk Törökországban, ugye a 70%-os infláció kapcsán. De megszólítható, bocsánat, ez a két oldal egyszerre, hiszen például több ellenzéki képviselő is mindig arról beszél, hogy itt akkora kommunikációs, meg ideológiai beli különbségek vannak, hogy egész egyszerűen nem lehet áthidalni ezeket a szakadékokat, hogy ez egy valós igény lehet a választók részéről, hogy legyen egy ilyen személy. Nagyon röviden, és akkor át is adom a szót, ez csak akkor történhet meg, és azért is hoztam a török példát, hogyha ennek valamilyen nagyon komoly kézzelfogható, a választók hétköznapjait is súlyosan befolyásoló okai, leginkább gazdasági oka van, akkor igen, akkor meg lehet szólítani. Mert akkor lehet azt mondani, hogy ez a kormány, nézd meg, hogy élsz, ugye Törökországban 70%-os inflációt, azt nem lehetett szőnyeg alá söpörni, meg elkenegetni. De hát Magyarországon egyelőre nincs ilyen. És tegnap voltam egy helyen tanítani, és szakkollégiumban is kérdezték tőlem a hallgatók, hogy mit gondolok arról, hogy mennyire a propaganda sikere, a Fidesznek a sikere, és mondtam, hogy is, tehát hogy kell az is hozzá, de ez csak akkor működik a propaganda, hogyha van valamilyen pozitív történés is azon az oldalon, anélkül nem. Tehát arra lehet építeni, lehet túltolni, lehet ellenséget keresni, de ha csak rossz dolgok történnének, akkor nem tudsz propagandát építeni, mert azt egy idő után nem tud elfedni. Úgyhogy mondom, az valami nagy dolognak kéne történnie, hogy a Fidesz szavazóit is meg tudja szólítani Magyar Péter. Kezdem először a legutóbb elhangzott ez a propaganda részével a dolognak, mert hogy egyébként ezzel én részben egyetértek, amit mond a Pisti, csak ugye én azt vallom, hogy, és ez egy nagyon nagy baj, de szerintem nagyon hiány vagyunk annak, hogy valamelyik oldalon
tök mindegy ellenzéki kormánypárti, hogy ne propagandistákkal álljunk szembe. Tehát többségében nem állítom, hogy minden hírportál, minden újságírója, minden publicisztája propagandist és propagandától, de ha megvizsgáljuk a szó eredeti jelentését, akkor azt látjuk, hogy nagyban ez történik, tehát elfogultan valamelyik ideológiát próbálja magasztalni, és valamelyikkel szemben meg az olvasóban ellenérzést kelteni, és ez mindkét oldalon ott van, és ez a propaganda jelenség, ez egy globális jelenség a nyugati világban, tehát ez nem Magyarország jellemző, ez mindenhol így van. Ennek a kiemelt példány ugye az Egyesült Államok, ott kimondottan jelen van ez a jelenség, de hogy nem lehet csak kommunikációval sikereket elérni, és ez egy nagy hibája egyébként az ellenzéki okoskodó embereknek, hogy mindig abból vezetik le az egyenletüket, hogy már a magyar ember buta, a vidéki ember buta, nem ismeri a híreket. Az online világban élünk, nincs olyan ember, akihez ne jutna el mondjuk minden történés. Tehát mindenki hallott Mészáros Lőrincről, el tudja dönteni, hogy mi a jelenségről a véleménye, mindenki hallotta a jobboldali botrányokról, ahogy hallott mindenki az ellenzéki botrányokról is. Itt tulajdonképpen a kézzelfoghatóság és hát a reálpolitika az, ami dönt tulajdonképpen. Én meg vagyok róla győződve, hogyha a legutolsó választáson a Márki-Zay például, vagy igen, a Márki-Zay, hogyha nem mondta volna azt, hogy katonákat küld a háborúba adott esetben a Partizánba, nem biztos, hogy lett volna kétharmad. Az volt az a vészjósló előjel, és egyébként akkor még mindenki azt mondta, hogy hát ez csak propaganda, ő nem is ezt mondta, nem is erre gondolt, aztán tessék, mai napig fenntartják ezt, tehát Isten őrizzen az én szempontomból, hogy bármikor egy olyan kormány legyen, amiben ezek az emberek egyébként meg tudják azt szabni, hogy mi milyen katonai lépéseket tegyünk, mert akkor már mi is benne volnánk nyakig ebbe az egészbe, és nekünk jobb ebből kimaradni, én tovább is ezen az állásponton vagyok. A másik része, amiről beszéltünk, meg amire utalt a Spinoza házba is a Magyar Péter, ez a harmadik utas politika. Ez olyan sokszor elhangzik, meg azt egyébként vannak olyan kritikusok, akik egyébként ezzel időről időre előjönnek, hogy majd most képződik meg a harmadik pólus, és nem veszik észre, hogy itt nem harmadik pólus képződik, itt amit harmadik útként árulnak, az általában úgy történik, hogy mindkét oldalnak a legagresszívabbait összegyűjtik egy harmadik közös halmazba, és azt akarják elnevezni harmadik útnak. Hát a Magyar Péter mögött, én hallottam ezeket a lájkokból, az interneten ilyen otthon a szobájukba készített elemzéseket, hogy a Magyar Pétert azok támogatják, akik eddig apolitikusak voltak, és nem szavaztak senkire, se egyik, se másik oldal, és a kispártoktól, meg ilyenek. Ez nem igaz. Létezik, jól látható, meg jól leszűrhető, hát azért egyik ciklus után a másikra ezek mindig ugyanaz a taktika mellett, ugyanazokat a számokat hozzák. Létezik egy olyan politikai karaván, ami annyit tud, hogy nagyon utálja Orbán Viktort. Én ezt OEG koalíciónak hívom, de tök mindegy, ezt nem is akarnám ideologizálni, hogy most ez baloldali, tök utálja Orbán, ez az OEG. És bárki, aki kiáll és elmondja, hogy OEG, amögé egyből besorolnak, és ez a tömeg volt ott a Jakab mögött, ez a tömeg volt ott a Márki-Zay mögött, és ez a tömeg van nagy valószínűséggel most a Magyar Péter mögött is, és az a helyzet, hogy ezeknek egy része egyébként elkötelezett szavazó valahol, de nagyon szívesen ad lájkot, nagyon szívesen oszt meg, nagyon szívesen egyetért, és nagyon szívesen kimegy tüntetni. Csak épp nem adja át a szavazatát olyan magabiztosan, mint ahogy azt tőle elvárják. Ezért van az, hogy a like versenyt ezek az emberek rendre megnyerik. Az internetes eléréseket, meg az internetes érdeklődés kiváltás rendre megnyerik. Akár most még maga az, hogy Magyar Péter embereket tud vinni az utcára, csak szeretném jelezni, hogy az ügyészségnél tartott demonstráción például nem volt már akkora nagy ereje, aztán később estére a tömeghez aztán gyűltek, ez való igaz, és az is sok ember. Az, hogy a fákjával ezek kimaxolták, ez nagyon hitleri volt egyébként, amikor úgy toldod meg a létszámot, hogy fákját viszel magaddal, de ez is rendben az egy tudatipari termék, és nem feltétlen Hitlerhez köthető, de ott is láttunk ilyet annak idején. Szóval én nem láttam azt az első nagy lelkesedést a másodikon, de ez nem zárja ki, hogy a harmadiknál, az áprilisin, ott mondjuk lesz. Nem tudom, ez sok függvényes. Ez függ a Fidesztől, ez függ az ellenzéki médiától, ez függ attól, hogy ki mekkora hype-ot ad a Magyar Péternek, mert jelenleg a Magyar Péter az értékét tekintve a gyémánthoz hasonlít, ez egy mesterségesen fenntartott érték. Tehát amíg van körülötte hype, addig elmondom, hogy ez ne vegyes értésnek senkinek, de a való világból frissen kiesett játékosok köré is egy félfalunyi nép odagyűl egyébként az RTL székházhoz, mert van körülöttük hype. Na most az a kérdés, hogy a jobboldali média meddig fog még naponta 65 cikket írni a Magyar Péter? Ha fognak, akkor biztos sokan lesznek. Kérdés az is, hogy mondjuk most nem akarok nagyon személyeskedni, de hát amiről most beszélek, az egy nyílt titok. Ács Dani a 444 egy meghatározó személyiség. De most az Ács Dani, az, hogy ő szimpatizál mondjuk a Baranyi Krisztiánval, szerintem nem titok. Ezzel nincs is gond. Újságíró szimpatizál politikussal. Csak amikor a Baranyi Krisztiának tesz egy nem tetsző kijelentést a Magyar Péternek, és a Magyar Péter nekirólant a Baranyi Krisztiának,
akkor azzal tulajdonképpen egy stratégiai hibát vélt, mert a 444-nél az Ács Daninak nem biztos, hogy tetszeni fog utána a Magyar Péter jelenség, mert a Baranyi Krisztinát is akkor most jó hiszemű vagyok, és csak azt mondom, hogy szimpátia van, már régóta ismeri, régóta van róla egy kialakult képe, és azt gondolhatja magába az Ács Dani, hogy ha ez az ember így ron neki olyanoknak, akik már ellenzéki oldalon bizonyítottak, és sokszor egyébként, mint én Gyurcsánnyal is szemben, mert a Baranyinál tényleg van egy ilyen, hogy ő aztán irányíthatatlan még a Gyurcsány által is, akkor mit képzel ez magáról, hogy ide jön 3 hét felnyalás után, és már ezeket is betámadja? És ez még visszás lehet neki, tudod? Mert hogy addig még van idő, és ez az ember olyan, hogy mondom, kommentekbe Jolán nénikkel vitatkozik. Tehát, hogyha ennek időt adunk még a tüntetésig, ki tudja, hogy kinek szól be. Tehát a HVG-nél ugye korábban csak a HVG meghátrált, azt látni kell. A HVG meghátrált, azt hitte, hogy egy új tömeg jön vele szemben, nem fogta fel, hogy ezt a tömeget, ezt ők építették fel, hogy nem lehet kritizálni az O1G-zés, mert akkor elharapják a torkot. Szembe találták magukat a saját hiénáikkal, meghátráltak. A 444 nem biztos, hogy meghátrál. Ha a 444-el összerúgja a port, akkor összerúgja a Partizán Marcival is. Tehát itt azért nem kell vaknak lennie, hogy a jobb oldalon van Véd és Dac szövetség, ez van a másik oldalon is, és aki ezt tagadja, az hazudik. Tehát, hogyha elkezd a stratégiai médiaszereplőket megsértegetni az ellenzéki oldalon, akkor az ellenzéki média egy idő után össze fog zárni, és kicsinál. Ez ennyire egyszerű. Itt a Véd és Dac szövetségre reagálnék, mert én ebből a Hajdú Péternek adott interjújából kiszedtem egy nagyon érdekes részletet, ami meglepődtem, hogy a médiában nem nagy figyelmet kapott, hiszen azt mondta Varga Judit, hogy nem csak a családjának tartozott azzal, hogy most nyilatkozik, hanem a politikai közösségének is. Ez szerintetek mit mutat meg, hogy egy ilyen nehéz témában is, amit feltételezem Varga Judit nem szívesen nyilatkozik, és nem örömmel ment, még ebben a helyzetben is kalkulál azzal, hogy bizony a politikai közösségének is van egy érdeke? Hát a politikai közösségnek mindig van érdeke. Az, hogy ez az érdek most valóban ezt kívánta-e, az inkább az a kérdés. Mondom, én értem a stratégiát, hogy ez a asszonybántalmazó, narcisztikus, torz személyiség, mint Magyar Péter is, akkor hát tőle mit is várhatnánk, tehát hogy ez a fő csapásvonal. De tényleg számomra az a kérdés, hogy miért, és hogy miért ilyen erővel. És én itt nekem itt oda kanyarodik a történet, hogy akkor mégiscsak inkább arról kellene beszélni, hogy mi is van ezen a bizonyos felvételen, ugye, amit Magyar Péter készített, amivel egyébként nekem személy szerint vannak gondjaim újságíróként. És az egy tök érdekes jelenség, amit itt a Robi említ, hogy valóban most a Magyar Péter bizonyos szempontból ilyen kritizálhatatlan személyiség, hát nem vált azzá, most aztán majd nyilván ez kopik valószínűleg így a szorgos szürke hétköznapokban. Pont amiatt, amit az előbb is mondtam, hogy akkora nagy az elvárás, és akkora nagy a remény, meg a várakozás, hogy ha te bármilyen kétséget fogalmazol meg, vagy nem is kétséget, egyszerűen csak ilyen technokrata újságíró módon, mert a technokratát úgy értem, hogy érzelemmentesen, szakmailag próbálsz ránézni a történésekre, akkor kihúzzad a gyufát tömegeknél. Hát velem is ez történt, amikor arról beszéltem a tévében, meg előtte a kötött fogásban, hogy szerintem a Varga Judit őszinte volt. Hát onnantól kezdve én elvágtam magam, legalábbis átmenetileg sokaknál, mert hogy lehet hinni ennek a nőnek, és az egész sztorit ugye nagyon torz politikai tükrön, vagy üvegen keresztül néztek rengetegen, ami nem véletlen, mert a politika tartotta ugye ezt a torz képet, vagy torz tükröt. Szóval, szerintem tényleg erről kellene most már beszélni. Arról, hogy a Magyar Péter milyen politikai erőt tud építeni. Szerintem sokan lesznek. Egyébként az ügyészséges tüntetésen is, mármint hogy ott az indulásnál nem annyira, de aztán végén tényleg sokan lettek, és azért ez egy spontán demonstráció volt, tehát nem volt igazából megszervezve, azért hirtelen jött össze elég komoly tömeg. Most 6-án ugye valószínűleg nagyon sokan lesznek, még az is lehet, hogy a március 15-i tömege létszámát is meg fogja haladni a megjelenteknek a száma, meglátjuk. Még ebből se lehet valószínűleg messze menő következtetéseket levonni, mert azzal viszont, az a baj, most így egyetértünk. Tehát, hogy Bocsánat, ott valamint vitatkozunk azért a végén. Szóval, hogy ezek, amit mondtam, ezek politikai szorgos szürke hétköznapok döntenek majd. Azért még mindig ott tartunk, nem mikor megy felvét, vagy mikor megy adásban a műsor. Holnap van, jó. Holnap akkor még nem lesz pártja Magyar Péternek, mert azt hiszem, hogy hétvégére vagy szombatra időzítette. Mármint, hogy a bejelentést magát, ahhoz kell egy párt. Mert ezt a játékot, most nevezzük játéknak a demokráciát, azt ugye pártok játsszák, párt nélkül nem lehet itt elindulni se ilyen választáson, se olyan választáson.
Most valószínűleg talál majd egy kis pártot, akivel ő szövetséget köt. Ez egy ilyen win-win kapcsolat lesz, mert a kis párt megkapja Magyar Péteren keresztül a népszerűséget, a 20%-nyi szavazatot. Nyilvánosságot. Igen, most posztolt valamit erről, még az is lehet, hogy ez így van. Tehát kap egy jó kis löketet ez a kis párt, Magyar Péter meg megkapja a kvázi szervezetet. Oké, csak ez még mindig kevés. Tehát azt látjuk, hogy Magyarországon vannak pártok, de hát még a Fidesznek sincs túl sok tagja a választópolgárok számához képest. A DK a második ebben a meccsben, a DK-nak is ilyen 20 000 fölötti a taglétszámát. Lássuk be, hogy azért a 8 millió választóhoz képest az elenyésző. Úgyhogy itt jön majd az, hogy szervezetet kell építeni, meg kell találni az embereket, meg kell találni a szakértőket, akik beszállnak a munkába. El kell menni vidékre, ugye, mindig felszántja a vidéket az ellenzék, de ezt általában csak egy hétig tart a választások után, aztán elmúlik. De hát ezt nem lehet másként. Tehát ha Magyar Péter komolyan gondolja azt, hogy ő le akarja váltani Orbán Viktort, és le akarja váltani az ellenzéket, és a NER-t is, ami azért nem kis feladat, lássuk be, akkor neki gyakorlatilag ugyanazt az utat kell végigjárnia, mint amit az Orbán Viktor által vezetett Fidesznek a polgári körökkel. És az kemény meló volt. Tehát, hogy ott az évekig tartó, szisztematikus építkezés, aztán rombolás, mert ugye aztán bezúzták a polgári köröket, ma már nem is léteznek, csak egy-kettő talán, de nem hallunk róluk, meg teljesítették a küldetéseket, a feladatokat, de ezt a melót, hogy be kell hálózni a társadalmat, meg kell találni mindenhol, legalább a választó kerületi központokban a megfelelő embereket, de sokkal inkább még lefelé is, vagy még szerteágazóbban. Ezt el kell végezni, és ez nagyon kemény munka. Én Magyar Péterben azt látom egyébként, hogy egy kicsit beleszorult ebbe a Facebook népszerűségbe, nyilvánosságba, ami viszont nagyon át tudja verni az embert. Hát Jakab út, ezt tudhatjuk egyébként. Igen, hogy a Jakab Péter is nagyot ment eleinte, ugye amikor szakított a Jobbikkal, és néztük, hogy valóban milyen népszerű, és ő még járta is a vidéket, tehát ő még így építkezett is, de aztán a mérésekből meglátjuk, hogy szinte sehol sincs. És én megmondom, tehát, hogy én azt gondolom, hogyha most tetszőleges kis településen, és ez nem a vidéki embereknek a lenézése, csak azt gondolom, hogy az a vidéki nyilvánosság az másként működik, mint a fővárosi vagy az országos nyilvánosság, mert az ott miket ott mondtál, hogy mindenki az eljut az internet, meg aztán nagyon nem értek egyet, mert eljut mindenki az internet, csak nem lehet elvárni a polgároktól, hogy most 0-24-ben folyamatosan a híreket nézzék, és hogy ha ők találnak egy hírt mondjuk a Magyar Nemzet oldalán, hogy gyorsan megnézik, hogy mit írt erről a Telex, és akkor kettőből ők majd valamit összerakják, nem így működik. Szóval, hogyha most megkérdeznénk 10 embert tetszőlegesen kiválasztva, hogy mit tudnak Magyar Péterről, szerintem meglepődnénk azon, hogy milyen lenne a végeredmény. Mert az a Facebook nyilvánosság, az még nem nyitott ki a valóság felé. És szerintem itt egy nagyon fontos szempont, hogy Magyar Péternek mit kellene tennie ahhoz ebben a helyzetben, hogy például ezeket a vádakat, a családon belüli erőszakot lemossa magára, hiszen ha ő tényleg Orbán Viktor leváltására készül, akkor azért országos szinten nem ártana, hogyha ezt megcáfolná. De bocsánat, ő nem cáfolta ezeket, tehát hogy itt nem beszéltünk rágalmakról az ő esetében, hát a Varga Judit részletesen elmondott állításokat, és erre vonatkozólag annyi volt a hozzátevése a Péternek, hogy nagyon sajnálja, hogy a feleségét politikai célokra használják, és hogy egyébként őt felpofozta a Judit. De nem cáfolta meg az elhangzottakat. Tehát, hogy ez egy nagyon fontos dolog. Sőt, itt nem, hogy nem cáfoltam, és a tagadás szintjén sem mondta, hogy ez nem lenne igaz, hanem azt látta, hogy azért mondja el a feleség, ami történt, mert hogy ez politikai haszonnál konvertálható. A felesége politikus, tehát nyilván ezzel a gyanúperrel élni kell egyébként, de ugyanakkor meg a valóság tartalmát, még egyszer mondom, azt maga az érintett egyetlen egyszer sem mondta kétségbe. Tehát, hogy ezt nem tudja magáról lemosni. Itt hogy mondjam, ez nem is az ő szégyene lesz egy idő után. Azért, aki nem hülye, az össze tudja rakni a képet az alapján, amit hall róla, az alapján, ahogy viselkedik, az alapján, ahogy fogalmaz, ahogy fellép mindenkivel szemben, aki kritizálja. Ez azoknak a szégyene lesz, akik ezt is le tudták nyelni, és ez miatt sem voltak aggájaik. Tehát én nem hiszek a mituzásban, azt azért így szeretném megnevezni, de hát itt nem mituzásról van szó, hanem itt arról van szó, hogy azok, akik korábban bárkit megmituztak, azok most megmagyarázzák, hogy ez miért nem probléma. És de ez probléma. Mert hogyha le akarod váltani a regnáló rendszert, és morális alapon akarod ezt tenni, mert mondjuk nem azért akar, tehát Magyar Péter kapcsán én nem hallom azt, hogy mondjuk olyan gazdasági tervekkel vagy politikával rendelkezne, amit ők megmértek, és hosszú távon az ország nem morális alapon kívánják leváltani a Fidesz, vagy ezt nem jól gondolom?
Morális alapon. Mondott ezt az március 15-én, de valóban... A főcsapás volna mégiscsak morális. Jó, de azért nagyon az elején tart még a történetnek. Tehát lássuk be, hogy tudom, 3-4 hónappal ezelőtt még mi magunk, nem mi magunk, senki nem gondolta volna. Hát akkor még csak ilyen kanyarokat fog venni. Akkor még csak a NER elit ismerte, ugye, mert ott ült a Royal asztalnál. De azért ne felejtsük el a kegyelmi ügyet sem, mert hát annak lett ugye a Magyar Péter a leágazás, aztán ebből a leágazásból lett ő főszereplő. De hogy hát ki gondolta volna? Hát a Fidesz teljesen kényelmesen készült a önkormányzati és Európa parlamenti választásokra a megszokott forgatókönyvvel, a gyurcsányozással, a dollárbaloldallal, ilyen kis, azért azt érezték, hogy ez a soros ez most már nem annyira erős, mert kicsit már elkopott, úgyhogy behozták ezt a szuverenitásvédelmet, kicsit így oda piszkáltak ennek a hazaárulós dolognak, hogy ott is lehetne valamit kezdeni. Tehát nagyjából lehetett látni, hogy mi lesz a Fidesz kampányának a fő iránya, és ide nagyon bekavart a kegyelmi ügy, aztán Magyar Péter is. És most hirtelen a jól felépített, előre kigondolt stratégiához képest egy ilyen 3 fontos küzdelmet kell a Fidesznek vívnia. Amire nem számítottak. Tehát, hogy amit mondasz, hogy milyen erővel támadják, meg én is furcsálom a Magyar Pétert, abban lehet, hogy ez van, hogy ők maguk se tudják, hogy hova fut ki ez az egész. Mert a kegyelmi ügyről is azt gondolták, hogy ezt majd úgy majd megint ugye el lehet kenni, meg aztán meglepő erősséggel éget rá a Fideszre. És szerintem az meglepte a Fidesz, tehát most inkább úgy vannak a Magyar Péterrel, hogy jó, van, gyorsan lőjük szét proaktív üzemmódba, még itt az elején, aztán akkor nem kell vele bébelődni. Csak azt látjuk, hogy nem nagyon megy. És én abban egyetértek veled, hogy amikor egy közszereplőnek a személyiségével kapcsolatban kérdések merülnek föl, hát ez sikerült nagyon PC módon megfogalmazni. Hát igen, több mint kérdés. Akkor az igenis egy fontos politikai kérdéssé válik. De én itt áttolnám a felelősséget azért a népre, mert mi nem a felelősséget, hanem a lehetőséget. És hát ilyen a demokrácia. Hát hogyha az Amerikai Egyesült Államokban lehet, hogy megint Trump lesz az elnök, akkor miért vennénk el a magyar néptől annak a lehetőségét, hogy megismerve itt a dolgokat, valamennyire megismerve a történéseknek a részleteit, azt mondja, hogy oké, lehet, hogy ez nem volt annyira jó, lehet, hogy ez nem volt szép, sőt, viszont a közéleti politikai hasznossága az lehet nekem annyira fontos, hogy azt mondom, hogy még így is, hogy belefér. Hogy ez, még azt is lehet, hogy azt fogják mondani sokan, hogy hát úgy néz ki, ez a Magyar Péter nem annyira jó ember, de amit mond, de amit gondol, azt én maximálisan tudom támogatni, és akkor mégiscsak legyen itt valami új kezdet, valami új próbálkozás. És ezt mondom, hát mégis ilyen a demokrácia, nem majd a nép eldönti, hogy neki ez belefér, vagy nem fér bele. Igen, csak gyorsan reagálnék egyet erre a Trump dologra, hogy a Trumpot így az űrös magánéleti ügyeivel mondjuk a Magyar Péterrel egy szintre hozni, mert azért azt megjegyezném, hogy én nem vagyok az elvakult republikánus hívő, aki azt gondolja, hogy majd a republikánusok megoldják a világ minden baját. Én velük szemben is fenntartásokkal vagyok, de kétségtelen, hogy amíg Donald Trump volt az Amerikai Egyesült Államok elnöke, addig klímaválságról vitatkoztunk, most meg arról, hogy hány centi kell legyen egy atombunker. És visszatérve egyébként, tehát amíg morális alapon próbálja valaki leváltani ezt a rendszert, mert jelenleg lehet, hogy később lesz, nem vitatom, de most morális alapon próbálják, akkor morálisan kifogástalannak kellene lenni ennek az egész szerveződésnek. És jelen pillanatban már maga az alapkő is rothadt penészes. És nekem nincs bajom, tehát nehogy azt mondjuk valaki, hogy azért mondod, mert féltek. Én biztos nem félek Magyar Pétert, felül a mehet miniszterelnök is, ha a nép megválasztja. Én azt mondom, amit gondolok róla. Szóval nagyjából ennyi. Én még egy olyan részre visszakanyarodnék, amit Robi, te mondtál, de mindketten említettétek, hogy nem teljesen értitek, hogy a Fidesz miért akadt rá ennyire Magyar Péterre, és a kommunikációban miért emelik ilyen magasra. Én azon gondolkodtam, hogy nem lehet, hogy Varga Judit újjáépítésre zajlik ezzel, hiszen azzal, hogy Magyar Pétert felemelik, ezáltal Varga Juditot is labdába hozzák, és most el tudott menni a frisbee-be, ott már jól tudom, 1 millió felett van a nézettség, tehát Varga Judit ismét tényezővé vált a kegyelmi botrány után. Hogy nem lehet, hogy az egyik ilyen legnépszerűbb női politikusokat szépen visszaépítik? Akkor most hadd kezdjem én, jó. Mert a Magyar Judit kapcsán még egy valamit el szeretnék. Magyar Judit, bocsánat, Varga Judit kapcsán. Én Varga Pétert szoktam mondani. Hát igen. Na mindegy, szóval, hogy a kegyelmi ügyre az előbb nem reflektáltam, és akkor most hadd legyen a lehetőségem. Való igaz, hogy a Magyar Péter jelenség az a kegyelmi ügy egyik csökevénye, onnan indult, abból nőtt ki, és csak itt szeretnék mindenkit emlékeztetni, ezt korábban másról is elmondtam, hogyha volt konszenzus a választópolgárok között nagyjából ebben az országban, akkor az volt, hogy a kegyelmi
körülményeit mindenki elítéli, jobb és baloldal is egyébként. Egyetlen egy ember volt az országban, aki nem ítélte el a kegyelmi ügyet, és azon háborodott fel, hogy miért kellett felelőssége, az a Magyar Péter volt. Tehát Magyar Péter megsértődése pont oda datálható, hogy a Varga Judit felelősséget vállalt egy olyan ügyben, amiben szerintem nem kellett volna, vagy rosszul esett neki, hogy a volt felesége érintetté vált. Ebbe nem tudjuk a valóságot, mert többféle datálást előadott a Partizánba, de ez is volt az egyik. A másik ugye az volt, hogy azt mondta, hogy ezért is hagyta ott azokat a vezető pozíciókat, amiből aztán most úgy néz ki, hogy mégsem ő hagyta, hanem kirúgták, de hogy innen datálható tulajdonképpen az egész a kegyelmi botránytól, ez való igaz. És egyébként az is megjegyezném, hogy már évekkel ezelőtt mondogatom, hogy tulajdonképpen a hangfelvétel is maga, meg az ország működése is kíván egy pici machiavellizmust abból a szempontból, hogy például én azt gondolom, hogy a jobboldali szavazók ugyanúgy elítélnek dolgokat a jobboldal kapcsán, mint hogy az ellenzék tesz, és nagyon sok mindennel, tehát nagyon sok olyan dolog van, ami nem értenek egyet. Én magam is ilyen vagyok, de machiavellistaként azt mondja, és most egy soft machiavellizmusra gondolok, azt mondja, hogy azt nézem, hogy az ország érdekében még mindig ez a jobb, és akkor ebben nekem még az is belefér, hogy mondjuk nem kergetek utópiákat, hogy eljön a tiszta kezű kormányzás, mert hogy ameddig írott történelem van, ilyen nem nagyon fordult elő. És akkor ugye jön a Magyar Péter, aki azt mondja, hogy ennek tovább helye nincs, ezt le kell söpörni, majd pedig arról beszél, hogy az országnak lehetnek olyan érdekei, ami lehetségessé tesz akármilyen eszközt annak bevetésére. Hát ez ugyanaz. Csak mondom, és amikor visszahallgatjuk a felvételt, ott is egyébként nem azért nem beszélünk erről a felvételről olyan túl sokat, mert nem akarunk. Én például nagyon szívesen beszélgetek annak minden részleteiről, hanem azért, mert akik értenek hozzá, akik jogászkodnak, de azok azt mondják, hogy jogilag ez a felvétel nincs annyira erős, hogy ez perdöntő legyen. Ezt én nem vitatom el, lehet, hogy nincs igazuk, lehet, hogy igazuk van, ez legyen az ő dolguk. A másik viszont az, hogy ahogy ugye korábban is céloztam el, a jobboldali szavazók nagy része machiavellistaként jár el, mert ismeri a rendszer hibáit, nem új neki, és tulajdonképp az a felvétel még kevésbé tette árnyaltabbá. Tehát, hogy én személy szerint azt gondolom, hogy nagyon sok jobboldali ember meg volt arról győződve, hogy ahogy a világ számtalan pontján, a politikának van hatása mondjuk az ügyészségre, Amerikában láthatjuk, ez ott például van hatása, jóval nagyobb, mint ami itt kiderült, és kiderül, hogy nincs mégsem olyan hatás az ügyészségre, a politikának, mint ahogy azt egyébként az átlagember gondolta volna. Tehát tulajdonképp ezt a machiavellista szemüveget, hogyha fenntartjuk, akkor azt látjuk, hogy nem biztos, hogy annyira súlyos volt az ott elhangzott, pláne annak tükrében, hogy a Varga Judit nem nagyon tud végigmondani egyetlen mondatot. Engem érdekelt volna ez a kihúzták magukat. Oké, részletezze már, hogy konkrétan mi történt, mert ugye az nagyon, én nem értek hozzá, de nagyon sokan azt mondják, hogy a digitális világban egy rendőrségi jegyzőkönyvből se lehet utólag kihúzni semmit, mert a módosításnak nyoma van. Tehát nem papíron történik, hanem ez online, eznek nyoma van. Érdekelt volna, de Magyar Péter valamiért például a fontos részeknél nem engedte Varga Judit, hogy befejezze a mondandót, hanem már a következő mondatot beleadta a szájába. És éppen ezért egy olyan beszélgetést hallunk, ami nem egy őszinte lélekkijöntés és igazságkijöntés, hanem egy ilyen kesze-kusza, beleadom a szájába, persze, amik elhangzottak. Azok is rémisztő képet sejtenek, mert a ideális politikában, az ideális világban, az ideális társadalomban a politikának semmilyen befolyása, még csak akarat szintjén sem lehet az igazságszolgáltatás semmely pontjára. Viszont tudjuk, hogy egyébként nem így van. És nem csak Magyarországon nem így van, hanem egyébként a nyugati világban sajnos már nem így van. Ha Magyarországra tekintek, akkor azt látom, hogy arról is beszélgethetünk, hogy a bírói kar vajon milyen politikai nyomás alatt van. A bírói kart mennyire tudja a politika befolyásolni. Azt, hogy az ügyészséget mennyire. Ezek nem jók, de ezek mindig jelen voltak, és mondom, ez csak annak okoz megrőkönyödést, aki tényleg egy ilyen idealistaként szemlélte a politikát. Az idealizmus tök jó, csak nem a politikában. Tehát ott nincs neki helye, szerintem a realizmusnak van helye, de ez megint más kérdés. De azért érdemes a idealizmus felé így próbálkozni. A törekvést én közeledni. Objektivitás sincs, de érdemes azért az objektivitásra. Nem lehet elérni soha, de legalább próbálkozni vele. Hogy, én is azt gondolom, hogy ez perdöntőnek nem, de nem elég ez a hangfelvétel is. Én is picit hasonlókat gondoltam, amikor először meghallottam. Ráadásul ugye nagyon komoly, ott aztán volt felfokozott várakozás, hogy na majd mi is lesz ez a felvétel, és én is gondoltam mindenfélét, hogy majd valami telefonbeszélgetés, vagy konkrét, hogy nem tudom, Rogánon, tehát hogy valami ilyen konkrétabb, és ahhoz képest számomra újságíróként és nem választópolgárként, nem tényleg egy kicsit más szemszögből nézve, ez úgymond ez kevés volt. Tehát nem perdöntő. Arra viszont tökéletesen jó, hogy elinduljon egy nyomozás, mint ahogy el is indul, és az, hogy az a nyomozás miként zajlik majd, az a vizsgálat miként történik, és mi lesz a kifutása, mi lesz a végeredmény, azt szerintem sokat el fog mondani
az ügyészségnek a helyzetéről, és úgy általában a magyar államnak, vagy az államiságnak a helyzetéről. Úgyhogy én ezt ilyen szempontból várom. Az, hogy mennyire van befolyással az ügyészségre a hatalom, hát én ugye azt mondod, hogy ez nyílt titok, meg most ezen már itt túl van a választóközönség, meg nem tudom. Tehát, nem is nyílt titok, közvélekedés inkább. Hát ami most azért nagyjából egy picit azért valamelyest megerősítést nyer, bár tényleg ott elhangzik az a mentő mondat is, vagy mentő körülmény is, hogy Polt Péter nem ura a helyzetnek. Mondjuk azt is nehéz értelmezni. Vannak ilyen bizonytalan pontok, azt lehet így is, meg úgy is érteni. A többség úgy értelmezi azt, hogy nincs minden egyes ügyészre, vagy az egész ügyészi szervezetre olyan hatása, mint ahogy azt az külső szemlélő gondolná, hogy annyira erős a befolyása. Hát majd most talán ez is kiderül, de hogyha ez nincs, ez a hangfelvétel, és szerintem most, nem tudom, én most próbálok eltekinteni a rögzítés körülményeitől, mert akkor visszakanyarodunk megint a családi részbe. Ha nincs ez a felvétel, akkor furcsa módon mégse nyílnak ki ezek a kapuk, mégse megy föl valamennyire a függöny, nem libben föl a függöny. És nem lát be a nagy közönség, miközben mióta beszélgettünk róla, mióta írtunk róla, és ez egy nagyon fura jelenség, hogy volt itt már annyi oknyomozó cikk mindenféle gazdasági ügyekben, mi is megírtunk rengeteg történetet. Az újságírónak ez a dolga, és egy kicsit már néha olyan keserű szájízzel áll neki egy ilyen anyagnak, mert nagyjából pontosan sejti és tudja, hogy mi lesz ennek a végkimenetel, mekkora hatással lesz majd a közélet eseményeire, nagyjából semennyire, mert hogy megszokták az emberek, hogy a magyar állam az meglehetős szervezettséggel változtatja a közpénz jellegét. Na, ez is jó lett. De ha jött a Magyar Péter, és neki erősebben elfogadják azt, hogy az egyszerű tételmondatait, hogy a magyar állam lop, ez van, az van, amaz van. És valószínűleg azért, mert hogy onnan jön, ahonnan. Tehát, hogy furcsa mód az, amiről beszéltünk, hogy gondoltuk az elején, hogy azért az a közeg, ahonnan jön, és hogy milyen pozíciókat töltött be. És mennyi ideig töltötte be ezeket a pozíciókat, meg hát ki ő, ugye Varga Judit férje, vagy volt férje, bocsánat, hogy az akár hátránya is lehet, és furcsa mód úgy néz ki, hogy ez lesz az előnye. Ez lesz az egyik előnye, hogy ez adja az ő erősségét. Tudod, amikor én hazamentem régebben Sátorajóhelyre, és akkor mindig kérdezték tőlem, hogy hogy van ez a hír, az a valami, az közelebb vagy a tűzhöz. Én sem tudtam többet egyébként, de hogyha én mondtam, csak azért, mert Budapesten vagyok újságíró, akkor már úgy valahogy olyan elfogadhatóbb lett. Valami hasonló történik itt is, hogy neki az ő állításait sokkal inkább elfogadják, sőt, sokkal erősebbnek érzik. És mondom, furcsa mód, mert racionálisan végig gondolva ez egy ilyen politikai hátrány is lehetne. Ez a fideszes múlt, vagy a neres múlt válik az ő politikai előnyévé. Csak annyi megjegyzést fűznék hozzá, hogy és annyiban kanyarodjunk vissza a rögzítés körülményére, hogy ha más nem, azt azért megmutatja nekünk a rögzítés körülménye, hogy a Péternek mondjuk fogalmazzunk így, hogy nem voltak arra vonatkozólag gátlásai, hogyha tudomására jut olyasmi dolog, akkor azt a közvélemény és a nyilvánosság elé tárja, tehát fölvehette volna még 1000 más alkalommal a beszélgetés, stb. Itt ugye azt tudjuk, hogy ez egy több mint egy éves felvétel, tehát azt is tudhatjuk, hogy egy éves intervallumról beszélünk, amikor lett volna még lehetősége. És ennek ellenére nem ismertünk meg ettől súlyosabb vádat, ami nem száfolja, amit Pisti mond, tehát az tény, hogy első körben ez adhat egy nagy lendületet minden ellenzéki gondolkodású embereknek, még én azt sem vitatom el, hogy vannak olyan egyébként a Fidesz-szel szimpatizáló szavazók, akiknek ez ad egy lendületet, hogy akkor most valami új következik, de hosszú távon azért azon csak elgondolkodnak, hogy oké, de ha ez az ember, aki a fegyvermekben nem válogatott, és csak ennyit tudott az asztalra tenni, akkor most mi van? Akkor mégsem. Tehát akkor ettől jóval rosszabbat feltételeztünk. Csak arra célzok, és amikor mondod azt, hogy például újságíróként sokszor az ember mondjuk keserű szájízzel írja meg, hogyha a kormánnyal kapcsolatosan van valami, akár gazdasági visszaélés, akár hogy a közvéleményre milyen hatással van, azt nem is fogom vitatni, hogy a közvéleményre milyen hatással van, de azt azért nem lehet állítani, hogyha mondjuk a kormánnyal kapcsolatosan bármilyen, vagy kormányhoz közeli szereplőkkel kapcsolatosan mondjuk konkrét bűncselekmények derülnek ki, hogy ne lennének következményei. Tehát azért következményeket látunk ettől függetlenül. Hát egy ilyen kitüremkedés van, hát valóban, amikor már ugye azt szokták mondani, hogy a Fideszen belül 2 dolgot nem lehet csinálni. Az egyik azt nem nézik jó szemmel ott a Orbán Viktori magasságokban. Az egyik az a hálózatépítés, tehát hogy itt nincs ilyen, hogy majd dr. miniszterelnök pontosan tudja, hogy kit hova rak meg, hogy kivel.
A másik meg az, amikor valaki már a saját zsebét helyezi előtérben a közösségi zsebbel szemben. És tehát nekem, amikor ilyenekről beszélgetek bárhol, nekem mindig az a problémám, hogy én tudok sok ügyet, de nincsenek kezemben bizonyítékok, vagy hogyha vannak, akkor azokat nem tudom használni, mert többet ártanék vele azoknak, akiktől ezek az információk származnak, mint egyébként a közösségi haszna lenne egy ilyen dolognak. És ilyenkor az ember újságírók, hogy mérlegel. Van egy olyan mondás még a régi újságírói szakmában, hogy az ember minden egyes cikknél azon is gondolkodjon, hogy mérsékelje az által okozott kárt. És itt, amikor valaki nekem mond egy olyan információt, ami csak tőle származhat, és az ember ezzel elkezdene foglalkozni ezzel az üggyel, akkor neki többet ártanék, mint amit használnék a közösségünknek, mert hogy kiderülne, akkor megint, hogy megint volt egy olyan pályázat, ahol 400 millió forintot elpattintottak, és akkor ide meg oda meg erre kötötték, meg arra kötötték. Az égvilágon semmi nem történne, az én informátoromnak viszont baja esne, akkor jó, de most... a mérlegelés. Csak mondom, hogy azért vagyok ilyenkor nehéz helyzetben, mert ilyenkor így jönnek elő ezek az ügyek, és akkor látom magam előtt a milliárdokat, 100 milliókat. De most pontosan tudom, hogy milyen neres szereplők, és itt még csak nem is a csúcsok csúcsáról van szó, itt-ott, hogy lopnak, hogy élik a hétköznapjaikat, milyen autókkal járnak, milyen izékbe, milyen kis stílűek közbe, és megint és ilyenkor olyan nehéz beszélgetni arról, hogy hát egyébként a Fidesz így, meg a Fidesz úgy, miközben én meg hát most ezt kellettem aljamra. Én meg pontosan tudom, hogy mennyire veleig romlott így gazdaságilag, tolvajlásilag ez a rendszer. Igen, csak én ezt egyébként, én azt a részét abszolút nem fogom elvitatni, hogy neked lehetnek ilyen információt, tudhatsz ilyen, biztos, hogy vannak ilyenek, sőt, nem gondolom, hogy ez a rendszer szűz lenne, vagy tisztakezű. Elég probléma, hogy ebben a rendszerben is előfordulnak ilyenek, viszont azért különbséget kell tenni még mai napig a között, hogy mi a konkrét lopás, mi a konkrét bűncselekmény, meg mit jelent az, hogy a rendszer kegyeltjé vagy haszonélvezői, mert ilyen volt egyébként a Magyar Péter is, és lám most már milyen tisztakezű lett. Tehát azzal én sem értek egyet, hogy mondjuk csak azért kapjon valaki megbízást, mert mondjuk fideszes vagy jó kapcsolatai vannak. Ezt én magam is visszásnak tartom, sőt nem, attól többnek. Csak hát ezt láthattuk, hogy ilyen szereplőkből volt jó sok, aztán amint kimondták, hogy O1G, akkor ezzel megszűnt a bűnük. Hát Simicska, Magyar Péter. De mondhatnánk, tehát meg ki tudja, ki lesz a jövőben. Tehát, hogy ezeket felrólják mindig a jobboldali közegnek, hogy miért nézitek el a gazdasági haszonélvezést, a semmire kellők meggazdagodását, az egymásnak kiosztott pályázatokat, amikor itt szó van. Hát nem jó szemmel néz a jobboldali ember se, de akkor visszafele is igaz a kérdés, de akkor ti meg úgy nézitek el egyik perccel a másikra azt, hogy ugyanezen emberek, és ráadásul a Royal asztaltól, tehát nem harmad, negyed vonalosok, hanem a főasztaltól, az asztalfőtől felállva, onnantól kezdve, hogy O1G, akkor őróluk ez nincs. És most ez nem rád vonatkozik, mert te pont nem azok közé tartozol most, akik kanyar nélkül bevették ezt az egészet. Volna a főasztal. Igen. Akkor milyen jobban érezzük magam. Ja, nem. De hát a Magyar Péter azért nem volt ilyen szempontból főszereplő, tehát a Simicska igen, ő azért tulajdonképpen azért is történt a szakítás, igen. Vagy legalábbis az is benne volt, hogy kvázi már majdnem egy szinten volt a Fideszen belül, ugye ő a gazdasági vonalat és a gazdasági érdekérvényesítés próbált a politikai. Jó, csak az, hogy én sem tagadom azt a részét, hogy van nem volt ezen a szinten, csak amit mondtál az előbb, az úgy megmaradt bennem, hogy ennek a hangfelvételnek esetleg lehetnek olyan következményei, hogy mármint a készítési körülményeinek, hogy hosszú távon így elgondolkodnak rajta majd a Magyar Péter támogatói, hogyha ezt az eszközt bevetette, akkor mire lehet még képes. Szerintem ilyen nincs. Nem csak arra, már rég túl vagyunk. Szerintem a Magyar Péternek a vélt, valós, feltételezett, kitalált, propagandisztikus, eltitkolt mindenféle hiányosságait az őt támogató közeg azt elfogadta. De nem erre utaltam, arra utaltam, akkor félreértettük egymást. Hogy ez van, de mégiscsak ha tud ez a fickó csinálni. De arra utaltam, hogy ha hosszú távon majd talán elgondolkodik rajta valaki, hogyha ennyire elvetemült volt, és még ennek ellenére sem tud többet felmutatni, akkor egy valószínűséggel nem hallott többet. Mert ha hallott volna, és lett volna rá úgy, azt is felvette volna. De én erre céloztam. Csak egy gondolat, hogy még én azt sem tartom kizártnak, hogy mondjuk a jövőben még kerül elő tőle bármi. Tehát, hogy azért azt mondta, hogy van még több hangfelvétel. Szerintem az kamu volt, mert akkor előhozakodott volna vele, de ez meg megint csak ez ilyen, hogy szerintem. Tehát nem tudom, hogyha ha később kerül elő ilyen, és azon olyan dolog lesz, amiért felelősséget kell vállalni akárkinek, bárkinek, akkor tegye meg. Tehát, hogy mi arról sincs szó, hogy előre szaladnék és bárkit mosdatnék. Nem, én a jelenlegi állás szerint mondom azt, hogy ha ilyen elvetemültség mellett ennyit
tudod letenni az asztalra, az hosszú távon nem én, hanem azok, akik most hype-olják, lehet, hogy majd egyszer számon kérik, de nem tudom, és lehet, hogy Pistinek van igaz, és akkor ezt így, ahogy van, elfogadták. Szerintem és innentől kezdve majd elég lesznek is, mint olyan posztol majd egy paprikás krumpli főzést, és akkor onnantól kezdve mondják, hogy hát ez közülünk való, aztán az nyilván az sem zavarja őket, hogy egyébként hol lakik, milyen körülmények között, az se a szél fújta neki össze. Nincs ezzel se gond, ő is hétköznapi ember lesz mostantól, ez is belefér. És ebben lehet, hogy a Pistinek igaza van. Hát amit így külső szemlélőként észlelek, mondom, szerintem ez a közösség ezen már túl van. Tehát az, hogy most a Magyar Péternek lenne még bármiféle ilyen-olyan bizonyítéka, ezt én már úgy érzem, de hát ilyen egyszemélyes közvéleménykutatás, hogy úgy érzem ebből a közegből, vagy a közegnek a hangulatából, hogy nem várják már ezt. Tehát, hogy túlléptek ezeken a kezdeti botrányokon, homályos dolgokon, nem annyira szimpatikus dolgok, mindenem túlléptek, mert a remény, mert az a vágy, hogy végre történjen valami, és egyébként ez egy pozitív irányú várakozás, tehát ezek az emberek se akarnak rosszat az országnak, azt gondolják, hogy az az irány, amit most a Magyar Péter politikailag próbál képviselni, vagy mutat, hogy az igenis jót tenne az országnak. Tehát, hogy ezek pozitív történetek, miért bántanánk az embereket azért, mert reménykednek valamiben, vagy hisznek valamiben. Szerintem ezzel nincs gond. De pont ezért is léptek túl ezeken, és már nem várnak bizonyítékokat. Tehát itt a Magyar Péternek már nem kell, neki most szerintem sokkal melósabb, amit mondtam az előbb, hogy építkeznie kell. És nekem egyébként ez a nagy kérdés, hogy tud-e ő építkezni. Talán a Fidesz most így visszakanyarodva egy kicsit ott a beszélgetésünk elejére, hogy egyébként lehet, hogy a Fidesz azt látja, hogy mégiscsak van ebben ilyen potenciál, ebben a Magyar Péter jelenségben, történetben, hogy mégiscsak esetleg tud majd építkezni, és talán itt az elején akarják ezt így lefolytani. Nem tudom, én mondom, én rengeteg mindent el tudok képzelni, akár még azt is, hogy szándékosan tolják föl nekik, hogy aztán még nagyobb legyen majd a puffanás ezután, és akkor majd megint. Tehát, hogy nem tudom, ez a Magyar Péter az jelen annyira egy lutri, csak mondom, én tulajdonképpen azért beszélek róla, mert akárhova megyek mostanság, akkor mindenhol felírják a témák közé, hogy Magyar Péter. És ez valamilyen szinten szerintem ez addig fog ilyen magas lángon üzemelni, amíg megvan ez a média hype. És onnantól kezdve, hogyha a média hype egy picit lejjebb hagy, mert ma történik valami teljesen más dolog, ami látjuk most egy 2-3 nap azért, hogy elfordította a közbeszédet a Dópman Puzsér harc. Egy ilyen dolog jön, és akkor pár nap után már a Magyar Péter nem olyan intenzitással lég, aztán újra begyújtják. Csak kíváncsi vagyok arra én is, hogy amikor majd a gyakorlati rész jön, és amikor majd nem jó pofákat kell posztolni, hanem tényleg azt, amit egy bár nem kizárt, tehát mégiscsak onnan jött, belülről jött, és ez az ember látott már belülről struktúrát felépülni, meg igazgatni. De igen, csak más felépíteni. De nyilván, amikor az első körben, tehát amíg a szakkollégiumi szobatársakkal, és ezt most nem bántásként mondom, vagy nem ironikus, amíg a szakkollégiumi szobatársakkal, meg a csoporttársakkal beszéltek politikáról, meg szervezkedtek, addig az teljesen jól működik, ismersz mindenkit. Már a következő lépcsőfok is nehezebb, aztán onnan már még nehezebb, és amikor már egyszer azt se tudod, hogy a Bükkábrányi alapszervezetnek ki az elnöke, mert életben nem találkoztál, mert fogalmad nincs, hogy ő ki jött, honnan jött. Lehet, hogy a legutálottasabb ember a községben, de mégis ő, hát most akkor vele kell valamit kezdeni. Na, azok már a macerásabb része ennek az építkezésnek, ez egyik. A másik az, hogy kicsit elszigyeltem magam, mert a kérdés az volt, hogy Varga Judit akarják-e újraépíteni, erről nem beszéltünk. Erről valóban nem. Szerintem nem, mert legalábbis most még biztos nem, mert azzal újraélesítenék a kegyelmi ügyet, és a Fidesz szempontjából is az ilyen politikai hasznossági szempont volt haszna tényleg, vagy eredménye annak, hogy a Magyar Péter jött, az, hogy a kegyelmi ügy megment. Hát nem beszélünk már se gyermekbántalmazásról, se arról, hogy áll a gyermekvédelem ügye, hogy mi történik, hogy mi történt, mi van K-Endrével, ezek ugye most nem témák. És még annyi, hogy most már másodszor említetted a Puzsér Dópman történetet. Igen. Megtekintettem én is. Én nagyon szeretem Robit, ugye hát nem kollégák vagyunk, mert egy polihisztorral nem lehet kollégának lenni, és nem én vagyok a polihisztor, de hogy nagyon kedvem Robit, ugye van egy személyes ismerettség is közöttünk, így a közös munkák miatt. Ez nekem nagyon nem jött be. Szerintem értem a műfajt, mint hogy nem rap, hanem hogy ez a túltoljuk a dolgokat, és azzal mutatunk görbe tükröt a másiknak, de szerintem ez erősen túl lett tolva. Akkor ebben egyetértünk. És akkor ebben az egyetértésben véget is ér a műsorunk. Dévényi Istvánnak és Ábrám Róbertnek köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük mi is. Köszönjük szépen. Önöknek pedig a figyelmet köszönjük, ez volt már a Feedback, a Hit Radio hírelemző műsora, és arra kérem önöket, hogy a kommentek között fejtsék ki a véleményüket, de ezt minden esetben kultúrált módon tegyék. A mikrofonnál Jakab Balást hallották, viszont látásra, viszont hallásra.